Sziasztok! Mai nap kéréseiteket állok neki teljesíteni, volt hozzám pár kérésetek, mint például a sajtos pogácsa, kovászolás, kovászos kenyérkészítés, kakaós csiga, mákos csiga, tehát ezeket most sorba veszem, valahogy megpróbálom a programba beilleszteni és elkészíteni őket. Elsőként a sajtos pogácsával fogom kezdeni. A sajtos pogácsához egy omlós tésztát fogunk készíteni, a pogácsának jellegzetessége, hogy omlós a tésztájuk. Ezt az omlós állagot úgy tudjuk elérni, hogy először a fehér lisztet, a finom lisztet összekeverjük csak a zsíradéktal a margarinnal. Tehát hozzáadom a margarint, és kézzel addig morzsolom a margarin benne, amíg körbe nem veszi a lisztszemcséket. Ezt azért kell megcsinálni, mert így, hogy körbeveszi a lisztszemcséinket a margarin, nem engedi a tésztának, hogy kialakuljon a sikérváz benne. És ezáltal egy omlós jelleget fog kapni az egész. Tehát körülbelül addig keverjük ezt, amíg az önálló lisztszemcsék el nem tűnnek belőle, és mindet körbe nem veszi a margarin. Nagyon fontos a pogácsa készítésnél, hogy így álljatok neki, különben nem fogjátok azt az omlós állagot elérni, amire szükségünk van. Rendben van, hogyha ezzel meg vagyunk, akkor hozzáadagoljuk a többi összetevőt. Hozzáadjuk a tojásokat. Hozzáadjuk a tejfölt, amit mondhatni, hogy a margarin mellett a pogácsa lelke. Tehát lehet tejföl nélkül pogácsát készíteni, de igazán jó pogácsáról nem hallottam, hogy tejföl nélkül készítették volna. Hozzáadjuk a sót és a cukrot, ezt most egyben mértem. Fontos, hogy az élesztővel szilárd állapotban ne érintkezzen a só és a cukor, mivel az élesztő elől elszívja a nedvességet és ezáltal megöli az élesztőgombákat. Tehát azt úgy kéne megoldani, hogy az üstnek az egyik felébe tesszük a sót meg a cukrot, és utána a másik felébe beleszórjuk az élesztőt. Hogyha ez megvan, hozzáadjuk még a sajtunkat, és elkezdjük dagasztani. A dagasztógéppel dolgoztok, először lassú fokozaton dagasszátok, akkor ezt jól húzva. Aki pedig kézzel, az saját tempójába dolgozza össze a tésztát. Készítettem ide egy kis tejfölt, hogyha esetleg túl fogos lesz a tészta, akkor fogok még hozzáadagolni. Körülbelül egy közepesen lágy tésztát kell, hogy dagasszunk. Amennyiben nagyjából összeállt a tésztánk, egy picit gyorsabb fokozaton kapcsolhatjuk a dagasztógépet. Amikor a dagasztás közepén picit leszoktam állítani a gépet, és belenyúlni, megnézni, hogy milyen állagú a tésztám. Mert hogyha túl kemény, amit úgy is érzek, hogy túl kemény, akkor most még adok hozzá egy kis tejfölt, hogy egy picit lágyítsam a tésztát. A videó végén a receptbe azt a tejfölmennyiséget fogom írni nektek, amit így az utólagos hozzáadagolással pontosan beletettem. Csak nem akartam az elején túlságosan ellágyítani a tésztát. És dagasztom tovább. Én úgy látom, hogy elkészült a tésztánk. Tehát ez, hogy elkészült a tésztánk, nagyjából abból tudom megítélni, hogy ha jobban belenéztek a tálba, nagyjából már a falától elvált a tészta, tehát nem ragad annyira. Ezt egy ilyen műanyag kaparó segítségével egy előre kiolajozott tálba bele fogom tenni.
későbbiekben a tésztaérés során ne ragadjon bele. Közben még megmutatnám nektek, tehát hogy elég laza állagot kaptunk, még egy picit lágyabb, mint az édes tésztánk, édes kertésztánk volt a múltkor. Ezt lefedem, hogyha nincsen fedeles tálatok, akkor folpakot húzzatok rá, és a szobahőmérsékletű helyen 25 fokon körülbelül egy fél órán át, 40 percen át fogjuk pihentetni, érlelni a tésztánkat, és utána folytatjuk a feldolgozását. Hát eltelt a fél óra, megnézem a tésztámat, és elkezdem a feldolgozását. Tehát a tésztám az így alakult. Túl sok növekedést ne várjatok tőle, egy az, hogy hideg volt a tejföl, amit hozzátettünk, a másik pedig az, hogy nagyon zsíros tészta, a zsíros tésztát nehezebben kelnek. Az asztalra szórok egy kis lisztet. Amire kirakom a tésztámat. Azt állat elviszem, de nem kell. A tésztát egy picit megpróbálom összegyúrni. Nagyjából sima legyen a felülete. Csinálok neki egy ilyen téglalap alakot. Utána még egyszer aláviszkezek picit. Ne ragadjon le a nyújtásnál. Ennél egy picit vastagabb lisztet használok, mivel a margarintól könnyebben leragad. Nagyon vékony lisztet szórok a tetejére is, hogy nyújtófa se ragadjon hozzá. És nyújtom. Nem nyújtom el túl vékonyra, mert nagy pogácsákat fogok készíteni. Hát ez körülbelül egy olyan 3 cm vastagra nyújtottam. Utána megcsikozom a tetejét, késsel keresztirányba húzom a csikokat. Igazából legutóbb készítettem csikos pogácsát, nekem nagyon megtetszett, ezért most is csikosan fogom elkészíteni, de akinek esetleg a rácsos vágás jobban tetszik, annak javaslom, hogy így keresztirányba húzza tovább ezeket a csikokat keresztbe rajta. Tehát így vágja meg még egyszer a tésztát, és akkor szép rácsos tetejű lesz a pogácsája. Szükségünk lesz egy pohárra, nagyjából én ezt a méretet választottam ki a nagyobb pogácsához, de szoktam tenni magamnak egy kis lisztet, amiben átolgatom a poharat, hogy ne ragadjon bele a pogácsa, könnyebben ki tudjam szedni. Egy picit meglisztezem egy a pohárnak az elejét, és elkezdem kiszaggatni. Lenyomom, fordítok egyet rajta. Lenyomom, fordítok rajta. Próbálok minél kevesebb maradékot hagyni, amennyire csak lehet úgy dolgozni. Ezt a maradékot még újra fogjuk dolgozni. Akinek jobban tetszik esetleg vastagabb pogácsa, az nyújthatja picit vastagabbra a tésztáját. Aki pici zsúrt pogácsákat akar készíteni, ő használhat feles tampos poharat, és ahhoz viszont ilyen 1 cm vékonyra elnyújthatja a tésztát. De igazából azért számolni kell, hogy még ez a tészta azért fog kelni. Elrakom sütőlemezre, nagyjából egy távolságra egymástól, azzal számolva, hogy ez a pogácsa azért még fog nőni. Meg nagyjából úgy próbálom kikalkulálni, hogy 2 lemezre el tudjam őket tenni. Szerintem így 9 darabot teszek egy lemezre. Lehet, hogy egy picit elrakom így kötésbe őket, és akkor biztos, hogy nem fog összekelni, összesülni. Rendben, ezt félre rakom addig, nem esik le. És akkor visszadolgozom a maradék tésztámat, ismét egy pici lisztet teszek alá. Picit megpróbálom összedolgozni, hogy ismét sima legyen a felülete. Hogyha ez megvan, igazából nyújthatjátok nyújtófával is, de ilyen kicsi tésztát már nagyjából kézzel is el tudtam. Körülbelül olyan vastagságúra nyújtani, mint az előbb. Ismét megcsíkozom, díszítés véget.
és szaggatom. Ezt a maradék tésztámat így odarakom majd a sütőlemezre. Valaki el tudja így is fogyasztani. Akkor én már felvettem előre egy darab tojást, amivel ezeket át fogom tenni fölül a tetejüket. Tehát elkészültek a pogácsáink, a következő fázis a keresztés lesz. A keresztés az olyan 30-35 fok a legoptimálisabb, de hogyha tudtok egy olyan 28 fokot varázsolni, az is tökéletes lenne. Nincs szükség betakarásra, hiszen a tojás védi a kiszáradástól. Ennek a tésztának egy picit hosszabb a keresztési ideje, mivel nagyon zsíros tészta, a zsír pedig visszafogja a kerést. Ezért kb. 35 és 50 perc közé tenném. Hogyha végzek keresztéssel, akkor megmondom nektek, hogy nálam mennyi volt. Tehát találkozunk a keresztés után a sütés előtt. Tehát meg vagyok a keresztéssel, kereken 3-4 órán át keresztettem őket, és hogyha megnézitek, akkor elég szépen megkeltek, megnyíltak a nyílások. Ezeket még egyszer át fogom tojásozni, hogy szép fényes felületet kapjak, és hogy a sajt megtapadjon rajta. De már csak finoman, nagyon nem bököm le a tésztát. És hogyha megvan, díszítem sajttal. Rakatok rá bőven, túl sokat ne rakjatok, mert akkor nagyon megnehezíti a sajt a sülést. Tehát az első lemezt azt most fogom sütni, a második lemezt valószínűleg berakom a hűtőbe pihenni, mert nem szeretném, hogyha elkelne. 250 fokra fogom bevetni, száraz légtérbe, tehát nem kell gőzképeznünk a sütő légterébe. És ahogy betettem, 250 fokról visszaállítom a hőmérsékletet 210 Celsius fokra, úgy sütöm tovább, körülbelül olyan 13-15 percig. Hogyha végeztem, akkor pedig ismét mondom pontosan, hogy meddig sütöttem őket. És hogyha ezzel meg vagyok, akkor utána ezt előveszem a hűtőből, átkelem a tojással, lesajtozom, a sütőt visszamelegítem 250 Celsius fokra, és ugyanúgy sütöm, mint ahogy az első tepsit. Hogyha meg vagyok mind a kettő tepsivel, akkor jelentkezem ismét. Végeztem a sütéssel, kisültek a pogácsáink, úgy érzem, hogy nagyon szépek lettek. Kereken 17 percig sütöttem őket, de ez nálatok lehet plusz-minusz pár perc változó sütésfüggő. Azt még el szeretném mondani, hogy én azért sütöm mindig külön a lemezeket, olyan a sütőm, hogyha egymás alá helyezném őket, akkor a felső annyira lefedni az alsó lemezt, hogy nem nagyon sülne, és ezért sütöm mindig külön, de hogyha nektek esetleg szuperebb sütőtök van, akkor lehet, hogy egyszer is tudjátok a két lemez sütni. Ezt nektek kell tudni, nektek kell ismernetek a sütőtöket. És akkor nézzük meg igazából, hogy milyen lett. Szerintem nagyon szépek lettek, legalábbis az én ízlésemnek ez a forma megfelel. Fölemelek egyet, hogy körbe tudjátok nézni. Szét is török egyet, hogy a belsejét is megnézzük.
Nagyon omlós, tényleg nagyon puha. Még forró. Igazából el kell nektek mondjam, hogy elég sok pogácsa receptet elkészítettem már, és ezt a receptet külön ma fejlesztettem ki, tehát az arányokat ma találtam ki, hogy egy picit egyedivé tegyem ezt az egész dolgot, meg finomabbá. Mi már megkóstoltuk, és én szerintem isteni finom lett, tehát bátran merem mondani, hogy nyugodtan próbáljátok ki a receptet. Annyit még elmondanék, hogy esetleg valaki picit magasabb pogácsákat szeretne csinálni, az egy picit vastagabbra nyújtsa le a tésztát minden a szaggatás előtt, és picit vékonyabban csikozza be, ne nyúlja rá annyira a kést, mert nekem vannak olyan pogácsáim, ahol egy picit nagyon vastagon csíkoztam, ott picit szétdőltek a rácsozásnál, a kelesztésnél és a sütésnél. Tehát picit kevésbé nyomjátok rá a kést minden, és picit vastagabbra nyújtsátok, hogyha magasabb pogácsát akartok, de igazából isteni finom. És itt a ráadás, ez lett a maradék tésztával. De igazából megenni ez is tökéletes. Remélem, hogy meghoztam a kedvet hozzá, hogy elkészítsétek ti is. Jó étvágyat kívánok hozzá előre is. Sziasztok!